Szeretettel köszöntök minden kedves nézőt. A nevem Juhász László, és a Féder Kalandok a Tiszán című videósorozatom kezdő bevezető részét látják. A videóval párhuzamosan egy ugyanilyen nevű Facebook csatorna is létrejön. Barátok, ismerősök, horgásztársak unszolására kezdtem el a videókat forgatni és a Facebook oldalt létrehozni. Két fő céllal készítem a videóimat. Az egyik cél a kezdő horgászoknak, akik még most kezdenek a Tiszán horgászni, bemutatni a kalandjaimon keresztül, hogy is horgászok én a Tiszán. Ezzel egy kis segítséget adni az eredményesebb halfogásban. Bemutatni a horgászmódszereket, a felszereléseket, az etetőanyagokat, az etetőanyag bekeveréseit, különféle recepteket, titkokat, trükköket. A másik fő cél, ami számomra sokkal fontosabb, ami az lenne, hogy azon horgásztársaknak, akik még soha nem horgáztak a Tiszán, vagy még nem is jártak a Tisza partján, a videóimon keresztül bemutatni ezt a tájat, magát a folyót, a folyóra jellemző halfajokat, azoknak horgászatát. A bagolykeszeget, a laposkeszeget, a jászkeszeget, paducot, márnát, vadvízi, sodrófa pontyot, ezeket a folyóra jellemző halfajokat. Azon kívül bemutatni a táj szépségét, a vadregényes horgászvizet, ennek a folyónak az évszakokba változó 1000 arcát. Minden horgásztársamat invitálni egy jó tiszai horgászatra, vagy csak arra, hogy sétáljanak egyet a Tisza partján. Mindenféleképpen látogassanak el egyszer június tájában, amikor a Tisza virágzás, mint természeti csoda, ami csak a Tiszán jellemző természeti jelenség zajlik. A természettel egybeolvadva nézzék végig ezt a gyönyörű természeti jelenséget. Van felénk egy mondás, egy idézet, ki a Tisza vizét issza, vágyik annak szíve ide-vissza. Ettől szebb gondolattal nem is tudnám zárni a bevezetőmet. Az időjárás nagyon szélsőséges lett. Hol kisüt a nap, most csepereg az eső, valamikor a szél is abban marad, valamikor hihetetlenül fúj, és ez a csendes csepergős esős időszak jött be. Fél óránként változik. A halak nem esznek egyáltalán. Néha egy-egy belemozdítás, de azok szerintem gébek. Az ember próbáló idő van. Mondjuk a halak vízbe vannak, őket annyira nem zavarja. Hegyes szél, csepergő eső. Remélem lesz egy nap. Az egyik botomat a sodorvonalba fogom bedobni. Azon keszeges etetőanyag van. Pufi csali. Egy kis sajtos aromával. A másik botomat túldobom egy 2 méterrel sodorvonalon. És ebben szeretnék márnázni. Ezen a mikrózott kukoricadarab etetőanyagban van benne, sajtos aromával, sajtos beltartalommal. Ezt jobban bedobtam a sodrásba, látszik is jóval lejjebb tette. Egy húzósabb vízen van rajta. Hát, a gébek meg is találták a keszeges kaját. Nem hiszem, hogy lehet tőlük majd horgászni. És a másikat is.
pici beleütések vannak. Jó volna elhúzni egy jó márna. Ezektől nem igazán lehet horgászni. A puha csalikat mind leszaggatják. Ó, de jó kapás volt, hoppá! Hát lehet, hogy márna lesz. Ennyi. Nem a márnásat kapta el, ami neki lett bekészítve, hanem a keszeges kajásat, de teljesen mindegy. De viszont nem márna lesz. Már feladta magát, de márna lesz. Látom. Víz tetejére följött egy kisebb márna. Ennyi. Ezek ott voltak. Első bedobás. Ezek a halak ott vannak. Lemegyek, megszákolom, mindjárt fölhozom. Nem, gyerekek, nem is. Már most látom, nem is. Márna. Szép jászkeszek. Hát ezt nem hiszem el. Egész nyáron nem sikerült egy jászkeszeget fognom. Főleg ekkorát, ilyen kisebbek jöttek. Ez egy jászkeszeg. A hidegfront megtette a hatását. Szép, egy szép jászkeszeg. Gyönyörű. Szeretem, az ilyeneket szeretem fogni. Idén nem nagyon volt, sőt szinte egyáltalán. Ekkora méretben én nem is tudtam fogni, kisebbeket, de többiektől is hallottam, hogy nem igazán ment a jászkeszeg. Kisebb kapásom volt, nem igazán akarják elvinni. Sikerült. Elvitte. Kisebb keszeg lesz. Igen. Végét. Érkezek. Óvatosan kapott. Lassan besötétedik. Még van egy fél óra. Ezzel be is fejezem a horgászatot. A mai nap elég jó sikerült. 10 perccel ezelőtt elhúzta a márnásbotot egy szép 2 kilós márna. 6 darab halat sikerült fognom, 2 kárázt, 60-70 dekásokat, 2 dévérkeszeget 40-50 dekás körül, egy jászkeszeget, a kilóforma, meg egy 2 kilós márna. Ez sikerült ma, hát ez egy nagyon-nagyon jó nap volt, nem így indult,